Sziasztok gyerekek! Most kaptam egy levelet, egy e-mailt, egy hölgyel, hát mondhatni napi levelezésben vagyok, és meg szoktuk írni egymásnak az álmainkat is, hogy mit álmodunk, és segítünk egymásnak, hogy megírjuk, hogy ki mit látott meg benne. Nagyon érdekes volt az álma, és kérdezte, hogy na ez mit jelent. Arról szólt, hogy ő szülés után volt, és elment a kozmetikusához. És a kozmetikusa is állapotos volt, tehát a vékony cingár testéhez képest egy hatalmas nagy hasa volt neki. És elmentek az orvoshoz, és azt mondta, hogy vörösbort fogyasztanak. És a többi terhes nő is vörösbort fogyasszon. És ők megitták a vörösbort, és persze az volt azt hagyta meg az orvos, hogy a vörösbort utána vissza kell vinni. És ők másoknak is adtak a vörösborból, és azokat mindenki józően kiitta, de a 6-7 ezer forintot már nem akarták kifizetni a vörösborért, hogy újra vegyenek vörösbort, amit visszavisznek az orvosnak. És hát ő nagyon el volt keseredve és csalódott volt, gondolta, hogy hát majd vizet és aranyos az álomban, hogy gondolta, hogy majd vizet töltenek az üvegbe, és azt viszik vissza az orvosnak, de hát reménytelen volt a helyzet, mert az orvos az nagyon képbe volt, és átlátta a helyzetet, nem lehetett becsapni. Na, hát mit jelentett ez az álom? Ugye, a hölgy a szülés után volt, tehát nemrég esett át egy szellemi újjászületésen, egy megújuláson. Ezt ugye több értelemben használjuk, mert a legtöbben azt hiszik, hogy csak egyszer lehet újjászületni. Jézus azt mondta, hogy ki nem születik újjá, visz fölé Szentlélekből, az nem kezdett be Isten országában. És akkor kérdezték tőle a körülöttállók, hát hogyan mehet vissza az anyja mélyébe? Tehát ugye minden szellemi értelemben értünk, és szellemi értelemben kell újjászületnünk. És ez többször is megtörténhet. Hát ugye a nagyobb változásokat értjük ez alatt. Minden pillanatban újjászületünk, hát kimegyek a szobába, már újjászület, vagy a konyhába, és már újjászületettel jövök vissza, mert változtam valamicskét. De az újjászületés az mindig egy nagyobb, egy gyökeres változás, egy metanóia, egy gyökeres irányváltoztatás. Na most ugye a barátnője a kozmetikus. A kozmetikus az egy olyan személy, aki a másiknak a testét szépíti, karban tartja. Tehát az illető hölgynek az álmában a kozmetikus barátnője vagy kozmetikus nő egy olyan szemét testesít meg, aki az ő szellemtestét szépíti és fényesítgeti, csiszolgatja. Egy lelki barát vagy barátnő. És ez a kozmetikus nő ugye a testéhez képest hatalmas nagy hasával egy nagy újjászületésre készül. Valami nagy dobásra készül, biztos jól meg fog tenni. De utána nagy lesz az öröme is. Na most ugye a vörösbor, ugye emlékezzünk vissza, hogy Jézus mit mondott az utolsó vacsorán, ez az én testem, ez az én vérem, az élet kelyhe. Tehát a vér az életnek az analógiája, és a Krisztus szellem. Az újjászületéshez, ugye azért kell az állapotos nőknek vörösbort inni, az újjászületéshez a Krisztus szellem szükségeltetik.
Na most, ugye, annak ára van, azt, amit kapok, azt vissza kell vinni az orvosnak, tehát a Krisztus szellem Istentől ered, és addig ugye mindjárt nagyon akarjuk, hogy Uram, igen, tisztíts meg, jaj, húzz ki a bajból, itt vagyok a mocsárban, légy szíves, mosd le a testem a sártól, meg a időt, azután már szépen szeretnék tovább sétálni, és egy kicsit kaszinózgatni, és ott vannak a többiek is a sárban, gyerekek, akit kimos a Krisztus szellem a mocsárból, annak az is vele jár, hogy vissza kell menni a többiekért, és neki ez így működik, nincs benne pardon. Ahogy annak idején egy kollégám mondta az építőiparban, hogy a mazsolát kiszedegetné mindenki a kalásból, a keresztlen tésztát meg lökné félre. Nem lehet mazsolázgatni. A Krisztus szellemmel az is együtt, kötelesség is jár együtt, mint minden igazi hatalommal. Mert Jézus azt mondta, hogy minden hatalom nékem adatott az égen és a földön, és mégis egy szó nélkül hagyta magát keresztre feszíteni. Ezt jelenti a Krisztus szellem, nem mások fölötti uralkodást. És ugye az orvost nem tudták átverni az álomba, hogy vizet töltenek. És nagyon sokan vannak, úgyhogy a szellemi tanításokból azt a részét szeretik, hogy rámeditáljunk, hogy hogyan lesz pénzünk, hogyan javítsunk a sorsunkon. Az a része mindenkinek nagyon tetszik. Jó, hogy áldozatot is kell vállalni, köszönöm szépen, azt majd valaki más, vagy majd kicsit később, azt a részét, a keletlen tésztát nem adom. Gyerekek, nem lehet. Szellemi dolgokban nincs csalás. Az orvos nem lehet átverni. Isten mindent átlát. Felesleges igyekezet. Ezt emelt fővel vállalni kell, és azt kell mondani, hogy akkor vagyok igazán sorstársa Krisztusnak, ha fölveszem a keresztemet, és hogyha hagyom, hogy a tövis koronát a fejemre rakják. Nem rózsaszín, szirupos, cukrozott mennyország, ez ahogy énekelik abban a számban, hogy most múlik minden el, és akkor úgy éneklik, hogy szilánkos mennyország. Így van. Nem rózsaszín, szirupos ez az egész dolog, de valamit valamiért. Tehát jó gondolja meg mindenki, mielőtt húzatni kezd a hasa, mielőtt a boros üveghez nyúl, mert a szülés az fájdalommal jár, a bort pedig vissza kell adni, de én azt mondom, megéri, gyerekek, megéri. Sziasztok! És ha valami jó álmotok van, és nem tudjátok, hogy mit jelent, írjátok meg, és valami gondolatot kisütünk belőle. Sziasztok, hello!